Ez az öntöde már az 1970-es évek óta szolgálja ki a jászberényi és a hazai fémipart. 2012 óta ez az Elektromontöring Kft. Egyik székhelye. Beszéltük itt többen is, hogy nem voltunk még az öntödében, pedig elég régen itt van, meg mi is elég régen itt vagyunk, de ez még nem adatott meg, de most megnézzük ezt is. Pető Tibor tulajdonos fogadta az önkormányzati delegációt, majd körülvezette az öntödében, mely korábban az Aprítógépgyár Zrt. És német cégek tulajdonában is volt. A privatizáció zavaros időszaka után dolgozói ösztönzésre Pető Tibor vette meg a céget. Azóta stabilizálta és fejleszti a mára közel 100 főt foglalkoztató versenyképes vállalatot. Az öntöde különböző ötvözött acélokat gyárt, és különböző helyre közel 120 partnerünk van, és ezeket szolgáljuk ki. Erőművek, atomerőművek, bányák, kőbányák, cementgyárak és különböző járműipari termékeket gyártunk. Mindezt úgy, hogy az üzemfelújítás után sokkal kisebb lett a munka közben felszabaduló, az egészségre káros anyagok megjelenése a technológiai rendszerben. A különleges ötvözeteket öntési hőmérsékleten 1600 Celsius fokon a kohókból lecsapolják, és következik a munka újabb fázisa, amikor az előkészített formákba kerül az anyag. Mechanikai próbát kell öntenünk, amik későbbiek folyamán a kémiai összetételt, illetve a hőkezelésnél a mechanikai eredményeket tudja abszolválni. A két kémiai összetétel boszorkány konyhája után a lassan kihűlő acél a Kft. Másik telephelyére kerül, ahol vágják, alakítják, forgácsolják és heggesztik, amíg ki nem alakul a késztermék. Ezzel a gyártási folyamattal a mai piacon sokkal versenyképesebb a vállalkozás. Ami gyártunk terméket, nem csak egy acéldarabot adunk el, hanem kész terméket, mint előttünk van látható. A munkafolyamatok megismerése közben azt is megtudtuk, hogy több hazánkban is ritka fémmegmunkáló gép, lézervágó és hidraulikus présgép található a Monosteri úti telepen. Ezekkel képes a vállalkozás a késztermék piacon előnyt szerezni. Ilyen különleges szerkezeteket készítenek, mint a 2014 márciusában bemutatott nehéz szállítmány, mely egy németországi óriás öntöde liftjének beépített darabja lett. Gyakorlatilag növekedése minden évben van a cégnek, most jelenleg milliárd fölötti bevétele fog lenni nettóba, ami a múlt évhöz viszonyítva 200 milliós növekedést fog eredményezni. Az üzemlátogatás közben kiderült, hogy a kohó és fémiparban nagy szakemberhiány van a Jászságban. Ehhez társul, hogy szállást sem lehet könnyen találni, így a legtöbb esetben betanított munkásokat kell alkalmazni. A város ezért indította el szakképzési ösztöndíj pályázatát. Sok vállalkozótól hallottuk már ezt. Én azt gondolom, hogy amit a város hozzá tud tenni, azt pontosan a szakképzési ösztöndíj programunkkal megtettük, illetve megtesszük. Mi nyitottak vagyunk minden olyan megoldásra, ami a vállalkozóktól jön, hogy mit tehetnénk még mi értük. Az Elektromontöring Kft. Filozófiája egyszerű. Maximálisan megfelelni az egyre magasabb szintű vevői elvárásoknak és piaci igényeknek. Mindez a motivált tulajdonos mellett elkötelezett, elhivatott munkatársakkal és folyamatos fejlesztésekkel valósítható meg.